Szóval ő itt nem egy átlagos motor. Bemutatom a New RQ-t. Lássuk, mit tud ez az elektromos városi csoda. Viszonylag kevés időre, csak 2 napra tudtam elhozni tesztelésre a motort, így alakult az ütemterv, így azért elég sok mindent nem tudtam rajta kipróbálni, amit egyébként szerettem volna, de igyekszem összefoglalni mindent, amit tapasztaltam a motorral kapcsolatban. Ja, és a 2 nap alatt még az eső is esett ráadásul. Brembo fékekkel felszerelt alapvetően, illetve Diablo Rosso 3 gumival jön már ki a gyárból. Na most, hogyha már egy motor ezekkel felszerelt, akkor azért az rossz nem lehet. Az első fék az adott. És mivel elektromos motorral beszélünk, ezért hátsó fék az itt van, kuplung nincsen. Egyébként sok esetben könnyebben adagolható, mint lábbal, és a fékeiről még annyit tudok elmondani, hogy mindenhol úgy fog, ahogy kell. Sportmódban 0-tól 50-ig über jól gyorsul. A jó gumi az segíti a gyorsulást. Sportmotoron tapasztalt utas konkrétan felsikított a piros lámpától elindulva, hogy normális vagyok-e, hogy így indultam el, mert hogy majdnem leesett. Nyújtott kanyaroknál tök stabil, viszont szerpentinezésre szerintem nem alkalmas, ott azért elég instabil, nem lehet jól döntögetni, szerintem a magas súlypontja miatt. Motorféknél visszatölt az aksira. Ha hozzányúlsz a fékkarhoz, egyből elveszi a gázt, így a fékeket viszont stabilizálásra nem lehet használni. Ennyi az összes hangja a motornak. ABS és kipörgésgátló természetesen van rajta. Nekem a 2 nap alatt a kipörgésgátlóra nem volt szükség. Közúton. Viszont, hogyha földútra tévedsz, akkor szerintem érdemes kikapcsolni, mert nekem azért elég nagy rántásokkal jelezte, hogy működik. Körülbelül 180 kg a motor, 2 darab aksi van benne, úgy nagyjából idáig helyezkednek el egyébként, emiatt viszont elég magasan van a súlypontja a motornak. Az egyenes futása lassabb tempónál a súlya és a súlypontja miatt instabil, kicsit, viszont gázadásnál, illetve fékezésnél, illetve kicsit magasabb tempónál már ez stabilizálódik. A futóműve az elég jól tompítja a kátyukat, egyébként jobban, mint az esvém. Attól függ, hogy mennyire szeretnél menőzni. El tudod indítani a Siri által. El tudod indítani egy gombnyomással. Vagy akár csak itt egy gombbal. Ja, és igen, az applikáció. Igazából elindítod vele a motort. Kinyitod vele a dolgokat. Látod a töltöttségi szintet, be tudod riasztani. Egyébként azt be lehet állítani rajta, hogy a riasztó az mennyire legyen érzékeny, hogy mondjuk a metró mozgására, hogy mozog a föld, például már riasszon, vagy csak akkor, hogyha valaki ténylegesen megmozgatja a motorodat. Mutatja az app, hogy mikor, merre jártál, azt hány kilométer volt, és hogy konkrétan melyik útvonalakon. Motordiagnosztikát rögzíti. Elég sok részlete van az alkalmazásnak, amit én nem próbáltam ki. Ha valaki vesz ilyet, akkor sokkal részletesebben át tudja látni, hogy még miket. A világításai ledesek, elég jól lehet látni vele egyébként sötétben is, illetve vészvillogó is található rajta. Két módban lehet vele közlekedni, a sport módban, illetve a Diamondban. És egyébként csak egy gombnyomás az egész közötti váltás. Sport módban bekapcsolható a launch control, aminek az egyik legnagyobb jelentősége igazából az, hogy a végsebessége nagyjából 110 km/h, viszont menet közben, ha ezt még az ember rákapcsolja, akkor megnövelhető nagyjából olyan 125 km/h-ra. Na meg persze használható mondjuk piros lámpánál, elindulásnál a gyors és hatékony rajtolás érdekében.
hangja. Az, hogyha az ember utast visz, akkor igazából csak felnyitja a bukósisakot, és rendesen lehet hallani, hogy mit mond az utas, és lehet beszélgetni, akkor is, ha nem kiabálunk. Hagyományos 220-as ajzattal lehet tölteni. Ennek a hátránya annyi, hogy a töltő oszlopoknál nem lehet tölteni, viszont igazából egy benzinkúton, egy cukrászdába, igazából bárhol, ahol van 220-as ajzat, ott viszont lehet. Egy töltője van és 2 kábele, ami egyébként ide a motor elejébe, a tárolójába kényelmesen belefér. A tároló nyitható appból, távirányítóval, illetve ha lemerül, akkor hagyományos kulccsal. Megálltunk tankolni az SV-vel, és egyébként tök jó, mert itt a mólon simán megengedték, hogy dugjuk be az áramba, úgyhogy kicsit tölt. Menetrögzítő kamera található rajta elől is, és hátul is. Ez nem extra rajta, mármint hogy nem plusz költségbe kerül, hanem gyárból már így jön ki. Szerintem amúgy ez azért elég jól jönne minden motorra. Amúgy jobban is néz ki szerintem az, hogy már így alapból bele van építve, és nem külön van még oda kábelezve meg rátéve. Ahogy kezdett sötétedni, akkor vettem észre, hogy design fénycsíkok vannak a motoron, egyébként rendkívül jól néz ki. 158 cm magas vagyok, és éppen, hogy leér a lábam. Egyébként nem megyek. Az ülése egyébként keskeny, az idom az már egy picit szélesebb, viszont igazából a lábtartó az, ami szerintem nem annyira jó helyen van, mert vagy elé, vagy mögé tudom tenni a lábamat, viszont így meg elég nagy terpezben kell lenni, hogyha lábtartóm mellé teszem. Előrefele tolni pont olyan, mint egy átlagmotort. Hátrafele viszont nagyon nehéz, de pont ezért van benne rükverc. Az ára jelenleg 3.349.000 forint a motornak. És hogy kinek való ez a motor? Igazából nagyon full kezdőknek nem ajánlanám, pont azért, mert hogy azért dinamikusabban megindul, mint egy sima 125-ös. Városban, főleg nagyvárosban egyébként rendkívül praktikus, úgyhogy simán ezt választanám, hogyha mondjuk csak városban közlekednék. Dugóban, elindulásnál, megállásnál igazából úgy lehet menni vele, mint egy robogóval, mert ugye nincs váltó, nincs kuplung. Ezáltal ugye kíméli azért a kezet. Kinézetre inkább sportosabb kinézetű, illetve amúgy simán eladható lenne nagyobb motornak is. Viszont a hátránya az, hogy nagyjából egy 85-100 kilométert lehet elmenni vele, egyébként vezetési stílustól függően, illetve az, hogy nem nagyon lehet bele pakolni, illetve nem dobozolható. Az idő hátrány, a pénz előny, mert ugye gyakorlatilag ingyen tudsz vele motorozni, hát nem kell benzint venni. Viszont meg kell állni 85-100 kilométerenként, vagy este fel kell tenni mindig töltőre, ahhoz, hogy menni tudj vele. Nagyjából egy olyan 2,5 óra alatt egyébként teljesen feltölt. De azért az jóval lassabb, mint csak bemenni vele a benzinkútra és tankolni. A motor egyébként A1-es jogosítvánnyal vezethető, A1-es kategóriának felel meg, viszont azért dinamikusabban megindul, mint egy átlag 125-ös motor, inkább egy olyan 250-esnek felel meg. Ha tetszett a videó, nyomj egy lájkot és iratkozz fel!